Sziasztok, Petra vagyok, az Easy Hungarian-től. Arról fogok most beszélni, hogy hogyan éljünk jobban. Jó hangzik, ugye? Persze, mindenki jobban akar élni, és mostanában nagyon divatos, nagyon trendi arról beszélni, hogy hogyan tudjuk jól érezni magunkat, hogyan tudunk nyugodtabban élni, lassabban élni. Nagyon sok ember figyel arra, hogy egészségesen egyen, és divatos, vagy trendi dolog sportolni, jogázni, vagy meditálni. Talán azért fontosak ezek a dolgok, vagy egyre fontosabbak ezek a dolgok az életünkben, mert az elmúlt 20 vagy 50 évben egyre gyorsabb és gyorsabb lett az életünk. Nagyon gyorsan változik a világ. Gondoljunk csak arra, hogy 30 évvel ezelőtt nem volt internet. Itt Magyarországon, a lakásokban, a családokban nem volt internet. Vagy gondoljunk arra, hogy 25 évvel ezelőtt Magyarországon nem volt mobiltelefon. Néhány embernek persze volt már mobilja, de ez nem volt nagyon általános. És most 10 évestől 100 évesig minden ember kezében ott a mobiltelefon, a tablet, a laptop, és nagyon sok információt kapunk minden percben, és ezért mindig dolgozik az agyunk, mindig jön új információ, amit meg kell érteni, fel kell dolgozni, és ez nagyon fárasztó, és elég fölösleges. Ezért sok ember dönt úgy, hogy szeretne lassabban élni, és kevesebb időt tölteni az online világban. Például az én telefonomon nincs Facebook és Instagram. A laptopon megnézem a Facebookot néha, de a telefonomon nincs Facebook, mert nem érdekel, hogy mire gondolnak az ismerőseim, és milyen programokra mennek. A barátaimmal természetesen beszélgetek, és érdekel, hogy a barátaim mit gondolnak, és milyen programokra mennek, de az nem érdekel, hogy a volt szomszédom mit csinál hétvégén. Ez nem releváns, nem fontos az én életemben, és nem akarok extra információkat, nem akarok olyan információt, amire nincs szükségem. Tehát én azt gondolom, hogy talán a túl sok információ miatt is gyorsabban élünk, gyorsabb az életünk, és mindig van valami új dolog, és ezért gyakran rohanunk, sietünk. Most úgy hangzik, mintha nem szeretném az online világot, és azt gondolnám, hogy csak rossz dolgokat hozott az internet és az online tér, de ez nem így van. Nagyon érdekes szerintem, hogy az online világ miatt persze gyorsabb lett az életünk, de valójában több szabadidőnk lehet most, mint korábban. Például, ha interneten vásárolunk, akkor kevesebb idő kell a vásárlásra. Interneten bankolunk, akkor nem kell elmenni a bankba, nem kell ott várni. Tehát a mai modern technika könnyebbé teszi az életünket, tehát ha használjuk a modern technikát, akkor könnyebb lehet az életünk, és több szabadidőnk lehet. Na és ez nagyon furcsa, hogy akkor miért nincs több szabadidőnk? Jó kérdés. Itt Magyarországon szerintem az az egyik probléma, hogy nem tudunk semmit csinálni. Tehát, ha van egy kis szabadidőnk, mert nincs feladatunk, nincs semmi dolgunk, akkor nem pihenünk, hanem keresünk új feladatot. És azt gondolom, hogy ez talán a nyugati típusú társadalmakban probléma, egy kicsit kapitalista dolog szerintem. Mindig dolgozni kell, mindig pénzt kell csinálni, mindig produktívnak kell lenni. Persze Magyarországon nem voltunk mindig kapitalisták,
tudjátok, hogy 40 évig, körülbelül 40 évig Magyarországon kommunizmus volt, de akkor is tilos volt semmit nem csinálni. Mert ha nem volt munkád, munkanélküli voltál, az illegális volt. És szerintem ezért is fontos az a magyar kultúrában, hogy mindig csinálni kell valamit. Ha nem csinálsz semmit, akkor nem vagy jó ember, kész. Szerencsére az én családom soha nem volt ilyen. Az én szüleimnek mindig nagyon fontos volt a rekreáció, a pihenés, a szórakozás, és ezért én is ezt a szokást, vagy ezt a kultúrát hoztam a családból. Nekem is fontos a pihenés, és fontos az, hogy legyen időm saját magamra. És szeretnék olyan időt, amikor lehet olyan dolgot csinálni, amit tényleg szeretek. És lehet, hogy közben nem lesz tökéletes a lakás, mert nem fogok mindig takarítani, vagy pakolni, de ez nem érdekel. Elég jó vagyok abban, hogy így el tudom engedni a takarítást, elengedem a takarítást, elengedem, let it go, vagyis nem takarítok sokat, mert nekem az nem prioritás, nem a legfontosabb. És tudom, hogy vannak olyan emberek, akik nem tudnak nyugodtan pihenni, ha nem tökéletes a lakás, oké, akkor lehet takarítani. Csak tényleg az a fontos, hogy tudjuk, hogy nekünk mi a legfontosabb. Hogy azért akarok takarítani, mert én szeretem, ha minden tökéletes, vagy azért akarok takarítani, mert az anyukám is mindig takarított. Szerintem nagyon fontos, hogy a saját életünket kell élni. És ez nem könnyű. Például én nagyon jó vagyok abban, hogy a magánéletemben tudom, hogy nekem mi fontos. Nem fontos a lakás, nekem nem fontosak a ruhák és a cipők, nem fontosak a kütyük, vagyis nem veszek mindig új telefont és újabb dolgokat. De nekem nagyon fontos, hogy nyáron sokat akarok utazni. Általában csak itt Magyarországon, de a lényeg, hogy nem itthon akarok lenni nyáron, hanem valahol máshol, egy másik helyen. És nekem ez a prioritás. És én azért keresek pénzt, mert utazni akarok. Kész. Ha vannak prioritások, és tudom, hogy nekem mi fontos, akkor tudok nemet mondani. Nemet mondok azokra a dolgokra, amik nekem nem fontosak. És így nem lesz túl sok feladatom, és akkor tudok nyugodtabban, lassabban élni. Ennyi. Kész. Persze ez nem könnyű. Én elég jól csinálom ezt a magánéletemben, a privát életemben, de a munkában nem. Ha dolgozom, és minden feladatot megcsináltam, amit akartam, vagy amit terveztem, akkor nem pihenek, hanem keresek új feladatot. És nekem nagyon nehéz azt elfogadni, hogy soha nem lesz vége a feladatoknak. Ha ma több feladatot csinálok, akkor holnap nem lesz kevesebb, mert holnap is mindig találok új feladatot, és nem pihenek. Pedig tudom, hogy ha ebéd után sziasztázok egy kicsit, vagy olvasok 20 percet, tudom, hogy az a 20 perc nem fog hiányozni a munkaidőből, tehát nem segít a munkában. De ha pihenek vagy olvasok, akkor az sokat segít a mentális egészségemben. És ezt tudom, de nem olvasok, hanem dolgozom. És azért is nagyon nehéz, mert imádom a munkámat, és nagyon nehéz megállni. Nagyon nehéz abba hagyni a munkát. De most már egy kicsit jobb vagyok. Korábban körülbelül 50 órát dolgoztam egy héten, minden héten, és most sokkal kevesebbet dolgozom,
És most látom azt, hogy ha túl sok a feladat, vagy túl sok a munka, túl sok időt töltök a munkával, akkor nincsenek kreatív energiák. Csak megy a mindennapi rutin, csinálom a mindennapi feladatokat, és nincs perspektíva, tehát nem látom a nagyobb képet. És most már sokkal ügyesebb vagyok, sokkal jobb vagyok, de még mindig sokat kell tanulnom, ha szeretnék lassabban élni. Ha szeretnénk lassabban élni a munkában vagy a magánéletben, akkor szerintem fontos, hogy kis lépésekkel kezdjük a változást. Tehát mindig valamilyen kis lépést próbáljunk először. Például nekem egy ilyen kis lépés volt, hogy minden reggel minimum 10 percet kell jogáznom. És akkor van 10 perc vagy 20 perc, amikor magamra figyelek, lelassulok. A következő lépés volt nekem az, hogy elkezdtem főzni. Újra elkezdtem főzni, mert régen nagyon szerettem, és amikor a kislányom megszületett, és sok munkám volt, akkor nem főztem nagyon gyakran, de nagyon szeretek főzni, és nagyon más, mint a munkám. Mert amikor dolgozom, akkor általában ülök a laptop előtt, fáj a hátam, stb. És amikor főzök, akkor állok, mozgok, sétálok, közben lehet Netflixezni. Úgyhogy nekem ez is a lassú élet része, a nyugodt élet része. És tudom, hogy nagyon sokan utálnak főzni, úgyhogy azért mondom, hogy tényleg az a fontos, hogy megtaláljuk, hogy nekünk mit jelent a nyugodt élet, és hogyan tudjuk azt megvalósítani, tehát hogyan tudunk tényleg nyugodtabban élni. Nektek mit jelent a nyugodt élet, és hogyan szeretnétek lassabban élni, írjatok kommentet. Nagyon nyugodt napot kívánok mindenkinek, és jó tanulást! Ha szeretnétek elolvasni a videó szövegét is, akkor gyertek az Easy Hungarian magazinba. Jó tanulást! Sziasztok!